Ismét sokakat elkapott a lottólánc, hiszen az ötös lottó várható főnyereménye megközelíti a 2,5 milliárd forintot. A nagy nyeremény reménye miatt ilyenkor még a szokásosnál is többen kísértik meg fortunát, hogy a hétvége után már milliárdosként éljék életüket. Stábunk a győrieket kérdezte lottózási szokásaikról. Bogdán Józsefné rendszeresen játszik, ráadásul többféle szerencsejátékban is kipróbálja magát. Minden héten skandit, meg ötös lottót, meg hatos, meg ezt euró. Ezt nem mindig. Uh-huh. És fix számokkal játssza az ötöst? Hát nem, van mikor gépi, de van mikor fix számokkal, igen. A statisztikák alapján a 3-as és a 75-ös a leggyakoribb számok, míg a 88-as fordul elő a legritkábban a sorsolásoknál. A megkérdezettek közül senki sem játszik fix számokkal, de rendszeresen betérnek a lottózóba. A nagy nyeremény azonban még várat magára. Ilyen 1-2-es valamennyi, tehát nem egy... Várom a nagy szerencsét. Most vettem egy gépi ötöst, biztos nyerő. Olyan szerencselovagokkal is találkoztunk, akik bár rendszeresen megteszik az öt számot, az eddigi legnagyobb összeget más szerencsejátékkal nyerték. 26 ezer valahány száz forint a goltoton. Uh-huh. És ötösben? Ötösben nem volt. Hát kisebb nyeremények, egy találatos, esetleg hármas, de annál nagyobb összegnek. Vagyis nagyobb nyereményem nem volt. Magyarországon először 1763-ban rendeztek lottósorsolást, ami hülyen tükrözi a játék népszerűségét. Mégis vannak olyanok, akik más formában próbálják megnyitni a pénzcsapot. Kovács Iván tipmixet játszik, és tapasztalata szerint több dologra is oda kell figyelni, ha valaki sikeres szeretne benne lenni. Kellenek saját tapasztalatok, statisztikák, odafigyelés. Erről bújni kell az egészet. Uh-huh. Attól függően, hogy milyen sportágra tesz. Uh-huh. Ő milyenre? Hát, tulajdonképpen játszom mindent, de labdarúgást egyre kevésbé. A hétvégén tehát közel 2,5 milliárd forint találhat gazdára, ha valaki mind az öt számot eltalálja. Egyébként közel egy éve szintén hatalmas összeg csábította a játékosokat, és akkor a szerencsés 3 milliárd forintot tehetett zsebre.